úgy kérdezem, hogy mit tudhatunk Matthiasról? Matthias Franciaországban érkezett hozzá. Körülbelül a világkösszes versenyen kétszer megnyert. Még egyszer egy nagyon nagy tarsod, hát ez egy showman. Igen, nagyon szeretnénk ünnepeltetni magát. Ez elég lendületes kombináció volt. Egyébként itt a Benz, Haro, Red Bull és még 6000 másik cég támogatja. Egy lábon nagyon nagy tarsod, redemek, kőkemény az úriember. A nemzetközi mezőnek melyik részét tanyázik, hogy a top 10 vagy mit lehet róla mondani? Valahol ott igen. Kőkemény. Nagyon nagy tart, gyönyörű a kombináció, nulla lábletétel. Brutál a srác. Igen, És mosolyog. kicsit úgy néz ki, hogy ezek a küzdők már eléggé szét vannak gyúrva. Remélhetőleg nem fogja őket elrontani. Hányan jutnak be a döntőbe ezen még a kiemeléssel? Mindjárt megérdeklik a zsűriktől. Jött az info közben, hogy 8-an vannak a döntőben. Kemény nemzetközi mezővel